Küzdőszőnyeg, ring, tatami. Talán ezek azok a helyek, ahogy egyszer egy nagyon kedves harcművész ismerősöm is fogalmazott, ahol az ember tökéletesen egyedül érzi magát. Itt olyan mély a magány és a kiszolgáltatottság, mely a küzdelem iránt érzett alázat és elmélyülés nélkül csak nagyon nagy kínok árán válhat elviselhetővé. E külön kis világról, a harcosok világáról szól műsorunk. Azokról az emberekről, akik hosszú évek kemény munkája árán próbálnak meg felülkerekedni félelmeiken, egójukon, más szóval önmagukon. Szerbusztok, üdvözlök mindenkit! Jó magam, Schmidt Péter vagyok, és ez itt a Full Contact magazin. Let's get ready to rumble! Szolnok Kiokusin edzőtábor és nemzetközi verseny. Sopron kickbox országos bajnokság második forduló. Budapest Kung Fu magyar bajnokság. Kiokusin karate és Szolnok. E város és a sportág nehezen választható el egymástól. Negyedévszázados idén a Magyar Kiokusin karate szervezet. A válogatott sikeres EB szereplése Berlinben, ahol 2 arany, 3 ezüst és 2 bronzérem született, és a jubileumi hangulatban lezajlott magyar bajnokság után az év főeseménye, a nyári nemzetközi edzőtábor következett. A megemlékezések és díjátadások után igen kemény próbatételnek, a Kiokusin övvizsgáknak lehettek szemtanúi mindazok, akik ezen a hűvös, esős júliuson kilátogattak a szolnoki Tiszaliget sportcsarnokba. A legkeményebb tesztre, a 3. dan megszerzésére 2 harcos pályázhatott. Az egyik Karmazin György, aki többszörös magyar bajnoki címmel és egy EB második helyezéssel is büszkélkedhet, és nyugodtan elmondhatjuk róla, bár 6 éve, hogy visszavonult, még mindig ő a legjobb Kiokusin harcosok egyike. A másik Kalmár Árpád, aki a Budapesti Harcművészetek Összszövetségének főtitkára. Mennyit készültél a 3 dalra, hogyha elárulod ezt nekünk? Folyamatosan készültem. Közben voltam Japánban tavaly novemberben a Shihan Midori dozsójában, illetve most a világkupa idején több japán dozsóban, és edzettünk, és természetesen itthon is. A mi versenyzőinkkel napi 2-3 tréninggel készültem a vizsgára. Tavaly nyáron társaim, az edzőm és a barátaim biztatására, hogy Szolnokon ez a jubileumi tábor, és hogy még Szolnokon nem volt 3 dalos vizsga már 14 éve, hogy próbáljam meg és álljak föl, és hirdessem a szolnoki dozsó jó hírét, és ennek megfelelően összeszedtem magam, 1 évig készültem, és intenzíven, és sikerült. Úgy hallottam, hogy rendszeresen 50 ellenfeles küzdelmeket vívtál a dozsóban. Hát 50-et végül is csak 2-szer vívtam, de rendszeresen 30-at 2 perces intervallummal, illetve nem pihentem semmit, vagy 40-et küzdöttem, szintén 2 percet, de úgy, hogy késsúly vagy lábsúly volt rajtam, vagy válogatottal, 10 válogatott forgott, tehát nehezített ellenfelekkel, hogy itt 1 hét edzőtábor után, a technikai vizsga után még legyen erőm arra, hogy 50 embert leküzdjek. A Shihan kérte, hogy minél többen jöjjünk le Szolnokra a Kiokusin fellegvárába, hogy igazi Kiokusin körülmények között tudjunk készülni, küzdeni.
és köszönöm a Siának ezt a lehetőséget, nagyon sokat segített ebben, hogy sikerült a vizsgám. Rendkívül kemény küzdelmet vívtál Satoshi Yui szenseijjel. Milyen volt belülről a dolog? Kívülről nagyon látványos és erőteljes küzdelem volt. Én nagyon szeretek japánokkal küzdeni, főleg a Satoshi szenseijjel, mivel hagy távolságot az embernek, hagy dolgozni, én is hagyom őt, és ebből látványos küzdelem alakul, mivel mind a ketten azt hiszem képzett fighterek vagyunk. Az, aki közel jön és tollök, nem tudunk kibontakozni, sokkal fárasztóbb is, és hát nem látványos a nézők számára. Végül is mit szűrtél le, hogy bírtad az 50 ellenfeles megmérettetést? Én azt hittem, hogy az utolsó 3-at jobban bírom, tehát többet fogok visszadolgozni, de így utólag meg vagyok elégedve magammal, mert állva maradtam a végén. Régi vágyad volt, én úgy gondolom, a harmadik dan. Hogyan tovább ezek után? Hát tréningezem tovább is, készülök, edzem. Most lett kész az új dozsónk, ahol belső tanítványokat is foglalkoztatunk. Szeretnék minél többet átadni, minél többet tanulni, minél többet megismertetni a tanítványaimmal, úgy a versenyek, mint a judo karate területén. Versenysúlyod van most ebben a pillanatban, ahogy én látom. Most lement róla igen egy 8-9 kiló, egy fél év alatt. Visszajön? Hát most megfogadtuk a Bence szenseijjel, hogy nem hagyjuk azt, hogy polgárias állóképességünk legyen, ezért megpróbálnánk megtartani a szenseiyes állóképességet, és igyekszünk a szervezetbe olyan területen tevékenykedni, ami megköveteli azt, hogy a fizimiskánk mindig rajtra kész legyen. Ma este? Ma este szolid ünneplés, aztán megy az élet tovább. Ma este mindenképpen a barátaim és a tanítványaim, illetve az edzőtársaim között ünnepelünk. Ami van a gulyás, azt megesszük, ami sör van, azt megisszuk, és egy szép ünnepséggel, beszélgetéssel, bulizással zárjuk ezt a hetet. A sok sikeres vizsgát tett karatéka közül kiemelkedik Stankó Rita világkupa győztes Európa-bajnok, aki első dant. Telek Gyula többszörös magyar bajnok és EB bronzérmes, aki szintén első dant, valamint a középsúlyú magyar bajnok Demeter Zsolt, aki második dant szerzett. Most pedig figyeljük együtt a magyar Kyokushin karate szervezet két újdonsült harmadik danosának végső összecsapásait. Októberben Sopron adott otthont a Full Contact Kickbox országos bajnokság második fordulójának. A sok remek versenyző között találkoztunk egy valódi klasszissal is. Bugyik Gyusziról van szó. Egy